Vavra Zoltán vagyok, és egy NSU 1000-es büszke tulajdonosa. Ez az NSU szeretet, ez tulajdonképpen gyermekkoromban kezdődött. Jóapám az elvitt minket hegyi versenyekre. Ott az NSU az mindig is egy domináns jármű volt, és ezt mindig imádtuk, ahogy azok mentek, amilyen hangja volt, amilyen illata. Hát ők bajnokok is voltak, a cserkúti vérek, illetve akik még aztán beleültek ezekbe az autókba, számos nagy név. Az egy meghatározó élmény volt a számomra. Ezek az autók ugye kikoptak a versenyzésből, és úgy a feledés homályába merült. Addig, amíg 85-ben, akkor ilyen végzős autószerelő voltam, és egy barátomnak, a édesapjának volt egy ilyen autója, éppen el akarták adni, és már évek óta a garázsban állt, és tulajdonképpen minket keresett meg a Géza bácsi, hogy gyertek el, Zoli, mert be kell indítani az autót, mert holnap jönnek, megnézték, és akkor elvinnék az autót. Folyt belőle az olaj, meg minden baja volt annak az autónak. A próbakörök során annyira beleszerettünk, hogy egyből kimentünk vele a hegyekbe autózni egy kicsit a barátokkal. Hátfalon folyt az olaj, annyira oda volt az egész autó, de olyan élményt adott, hogy onnantól akkor voltam pont autóválasztás előtt, hogy nekem egy autó kell. Egy igazi roncsot azért sikerült beszereznem, ami aztán rengeteg borsot tört az orrom alá. Eljegyzésemre Fehéringbe kellett volna érkeznem, de gyakig olajos voltam, mert leszakadt a motortartóban. Volt olyan is, amikor mentünk le Rétságról ugye Tatára. Ilyen 6 voltos rendszere volt, nagyon hitvány volt, szegény, és túltöltötte az akkumulátort. És az utastérben van ugye az akkumulátor, hiába húztunk le minden ablakot, az akkumulátor savtól, hát könnyeztünk. És meg kellett állni, kivenni, a Duna mellett mentünk szerencsére, ki tudtuk venni az aksit bele a Dunába, kicsit lehűteni. Aztán mentünk megint 20 kilométert, megint forralt, amikor könnyeztünk, egymásra néztünk, megálltunk, addig sétálgattunk a Dunaparton, míg hűlt az akkumulátor. Tehát így jutottunk le, ugye sokszor Tatára. Aztán egyszer egy hirdetésben láttam egy NSU első tulajdonos hirdetett. És ez egy érdekes módon fölhívtuk, és bejelentkezett a vonal végén egy idős néni, hogy akkor jó lenne, hogyha jönnének, mert ma délután jönnek többen megnézni ezt az autót. Addigra, mire odaértünk, már sokan alkudoztak rá, ott volt sok idegen ember abban a kisebb garázsban. Hát már nem is tudom, már nagyon-nagyon levitték az árát ezek az emberek, nagyon el is volt keseredve a néni. Én akkor mondtam a néninek, hogy mennyiről indult az alkú, és akkor mondta, hogy 75 ezer forint, és mondtam neki, hogy akkor nekem ez kell, ezt megfizetem. Az autónak az alaptörténete pedig az, hogy ez a Karcsi bácsi, aki egy BKV buszsofőr volt, ennek a Karcsi bácsinak volt az Egyesült Államokban egy rokona, egy autót akart neki mindenképpen küldeni, mondta, hogy Budapesten 1967-ben azért egy buszsofőr egy Cadillackkel nem mászkálhat. És ez az autó egy 67-ben ide került, és ők nagyon megkímélték ezt az autót. 80-assal mentünk, mindig mondta a néni. Az középre beállította a bácsi a kilométer órát, és akkor úgy mentek. Ezt tudnám az autónak a története. Aztán nálam azóta is nálunk van. Mi pedig használjuk rendesen. Nagyon szeretem, mert nagyon agilis úttartása, nagyon jó,
farmatól ez egy különleges érzést ad, amikor gyorsul, tehát egészen másként viselkedik az úton, mint egy ormotoros autó. Autó. Nagyon jó minőségű anyagokból van, nagyon szép, gyönyörű öntvényei vannak, tehát egy igazán igényes kivételű autó. A Liner György autótípusok című könyv volt a gyerekkor kedvenc olvasmánya, és ott minden gyártnak megvolt a címe a típusok alatt. És én egyszer írtam egy levelet oda, és kaptam választ rá. Az az egészben a legmeglepőbb, hogy kaptam választ, hogy már az NSU cég nem létezik, mint NSU, de az Audinak van egy hagyományőrző, NSU GmbH nevű cég, aki ezeknek az autóknak a hagyományőrzésével foglalkozik, stb. És írjak nekik, hogy milyen alkatrészek van szükségem. És hát megírtam, és mindenre azt mondták, hogy ezek még beszerezhetők, illetve vannak. Na és akkor elindultunk ugye Németországba, más ügybe ugyan, de ezt útba ejtettük, és akkor vettem hozzá új hengereket, új rugattyúkat, számos olyan ritka, ma már elfogyóban lévő ilyen ritka eredeti alkatrészeket, amik bekerültek az oknik közé a fiókba, és ott őrizgettem őket 20 évig. De aztán most egy pár évvel ezelőtt arra döntésre jutottunk, hogy hát minek legyen a fiókba azok a vadonatúj alkatrészek, kerüljön be egy autóba. Hát kerüljön be akkor ebbe, és akkor csináltunk, készítettünk egy új motort ebbe az autóba. Olyan inspirációt ad ez az autó az embernek, hogy nyomni kell neki. És ezt szereti is az autó, nem bánja, és nagyon jól viselkedik, amikor pörgetve van, tempó, kanyarok, tehát nagyon-nagyon jó az úton, ahogy viselkedik, és szerintem én nem fogom tudni tönkretenni ezt a motort. Van ezen kívül még más NSU-nk is, vannak is Quickly motorok. Próbálunk egy sorozatot fönntartani, hogy a legkisebb, utána van a Prince 4-es, az 1000-es, 1002-es is van, az egy nagyobb, kicsit nagyobb bacska családi autó, és be van szerezve egy 80-as is. Tehát az egy Wankel motoros nagy autó. Még kerti kapám is van, de azt nem tudom minek, de gyönyörűen jár.